Kedves fiatalember, én úgy látom, hogy maga keresztet dobott nekem. Én a kereszteket nem dobálom. Miért? Mert én keresztény vagyok. Ja, értem. Vallásos ember. Vallásos. Nagyon, nagyon jó. Akkor ez nem kereszt? Nem. A kereszt tudja hol van? Hol? A templom tetején. Arra fele valahol? Nem tudom most pontosan, nem tudom betájolni. Értem. De itt valahol. Jó, nagyon jó. Értem. Én meg azt hittem, hogy keresztet dobott. Nem, hát úgy nézek én ki. Hát kicsit. Hát köszönöm. Kicsit. Igaza van. De én a keresztet nem dobálom. Én Értem. szurkálom. Értem. Tudja, amikor elmegyek a vidámparkba, az ingyen vidámpark. Aha. Járt-e már ott? Nem. Nem is tudja akkor mi a vidámpark? Nem. Ajánlom magának, hogy itt Kanadában menjen el. Itt. Nagyon jó. Nagyon jó a vidámpark. Érdemes? Ingyen van. De a öcsém, ő jobban el tudja mondani magának, hogy merre van, és milyen műsorok vannak ott a vidámparkban. Igen? Igen. Milyen műsorok vannak ott, fiatalember? Általában gyárják a haláltánc. A haláltánc. Így van. Azt nem ismerem. Nem. Valahogy nem. Hát van, aki nem ismeri még, addig még meg nem ismeri. Értem. Meg mi? Kanadában már sokan megismerték. Már sokan? Nagyon sokan. Kérdezzek csak meg az öcsémet. Ő megmondja. Ő megmondja. Megmondom én. Jó, megmondom. Ő tudja? Ő nagyon tudja. Nagyon? Már látta. Látta? Minden tud Igaz, akkor. hogy láttad már? Na? Biol látta. Látta. Friss húsokat visznek oda. Látta. És olyan az a vidámpark, hogy lehet, hogy most csak sasra mondom, Na? de nem biztos, hogy most minden nap visznek-e friss húst, vagy 2 naponta, 3 naponta. Oda bemennek, de ki nem jönnek. Onnan nem jön neki? Ha oda valaki bemegyen a vidámparkba, Na? onnan már nem jön vissza. Nem jön ki? Nem akar. Nem jön ki? Nem akar kijönni. Ez nincsen. Azért, de betúrják földdel. Be. Be. De szerintem azt is csak vízből csinálják. Valószínűleg. Csak vízből, hát, na. Hát Így akaratosan nem Én csinálják. láttam, hogy mindenki rít velette. Ő megült, az röhögött. Elég már. Mindenki állt. Olyan is volt, hogy mindenki Ő feküdt. Ő meg egyenesen feküdt. A szégyentelenek. De még ki volt vasalva a ruha rajta. Úgy jött a vidámparkba. Azt a kurva eget. Csak az valami intelligens vidámpark. És limuzinnal hozták. Fekete Limuzinnal. limuzinnal. Jó. És annyian voltak körülötte. Amíg volt ilyen kis személyautó, tudja. Tudom. Ilyen, hogy segítsen már milyen. Trabant. Trabant is volt. Zsiguli. Trabant, az is. Meg volt a másik, a Lada. a cigány Mercedes. Na, az is volt. De az még az oroszoké volt. Valamikor. Na. És akkor Hinta? Jöttek. Nincs hinta? hinta, hogy ne bombád, amikor engedik lefele. Kötélhinta. Kötélhinta meg van elektronikus. Olyan is van? Van bizony. Ilyen, hogy is mondják, négy ilyen rúdféle, Na? és megfogja a széket, vagy asztal. Belecsimpaszkodik. Mibe teszik már, hogy játszol le? A föld alatt, amikor játszik. Mibe teszik le? Vagy egy láda. Ja, láda! Láda. Nagyon jobban tudja. Láda. Jó. De miért is ide ládája? Csillog. Nagyon jól néz ki. Nagyon jó. Miből van? Hát jól láttam, ilyen fából volt az. A kácból? Nem, olyan fa, nem Az ismernek drága. is. Drága az a káp. Azt ide eltüzelik. El? Milyen fát használnak hozzá? Ilyen hasonlít van egy olyan fa, amit azt mondják, hogy is? On MDI, vagy MD, mondja már, Hát amit Pozdória, na bútorlap, vagy funér. amivel betonoztunk. Amivel betonoztunk. Na olyan. Abba. Olyanból. Amit zsalónak használjunk. Úgy van, és úgy van. Zsaludeszka. De szög nincs benne, nem látni. Nincs. Nem látni szöget. De Jó. csak csavar van, egy Jó. csavar. Fasz a kis vidám. Azért csavaroz. Belépő nincs. Nincs. Azért csavarják le, amikor bele... Most ültetik vagy fektetik? Ha mondjad mádik, he? Te tudod, Ha fektetik. Fektetik? Na! hason vagy
oldalra. Jaj, van kétfajta. Kettő van? Kétfajta lift. Na, Olyan, hogy az egyikbe feküdni kell hanyat, hanyat. a másikba meg hason. Azt tudja, Az hogy jó. melyik a hason? Na, Hát, halkan mondom, amelyik a zsidóké. aha. Oda csak ők mehetnek. De azért, mert úgy hallottuk, hogy feltámadásról beszéltek. Aha. Feltámadásról ne felfeledjüljenek ma, hanem menjenek még lenten. Aha. Meg úgy hallottam, hogy a fekvőtámasz. A fekvőtámasz csinálják. Sportolnak. Sportolnak. Így van, így van. Akkor közben edzenek. Nagyon, nagyon. Annyira, hogy rohadrók le a hús. Az jó. Elfoglaltság. Bizony, nem borotvalkoznak. Nem? Nem. Akkor mit csinálnak? Növesztik. Növesztik meg. Megnövesztik. Télire. Így van. És a végén már csak az marad meg. Ma volt olyan, olyat láttam, azzal takarózott. A szőrével? Szőre vagy szakála, vagy biztos szakál volt. Mert tudja, amikor lemennek a Vidám Parkba, és lemennek alóra, mit tudom én mi az. Ott még nő a szakál nekik. Még nő? Bizony nő. Akkor nem kell borotvahab. Nem kell. De magának úgy látom sok fogy. Hát már Sok. én is lassan oda megyek a Vidám Parkba. Sok fogy. Szép Hogy? fényes a feje. Mivel kenné a fejét? Hát, tudja, vannak ilyen kis pici babák. Na? És van nekik ilyen popsikenők. Abba? Azzal. Szép fényes, mint a le lenne vaxolva. Le is van. Le van? Le bizony. Jó. Le is van. Faszom. De már az öcsém is kezdi, már neki is már így kezdődik. De nekem jól láttam neki, csak itt az első lökhárító, elől. Igen, meg a buffer, hogy dufer, vagy hogy mondják, még az. Aha. Hát csak azért, mert túl gyorsan szalok. Aha. És a sebesség leviszi, gondolom. Nagyon Értem. Hát azért csináltam, hogy azért, hogy Akkor az arcodon azért nincs szőr, mert ahogy futol, mind leviszi a szél. még ne fogjon vissza. Értem. Már visszafog amúgy Hogy nem ma. futásba. Mennyivel futol? Hát 100-200-at nem bírok futni. Az jó. Milyen sebesen? Jó. A sebesség. A sebesség Ó, annyi sebet szereztem már. mérföldbe vagy kilométer órába? Nehogy, magamon Erdélybe. szereztem. Magamon szereztem. Nagyon sok sebem van. Úgyhogy tőlem sebesebb senki se lehet. Nézd meg, mennyi seben van. Na, Ugye? Neki is van. Rengeteg van. Na, ugye? Jó. Jó. Bizony. Hát, látom, fittek. Nagy a Hát, kar, nagyon. Hát a ki vannak gyúrva. felgyúrjuk, fel. Fest? festfelgyúr. Mire szokott gyúrni, uram? Mire szokott gyúrni? Zsíros kenyére. Az nagyon jó. Zsíros. Hagymával? Vakaróval. Vakaró. Jó. Jó. És ön fiatal ember? Hát én is, mivel testvérek Ja, vagyunk. aha, akkor így közösen. Közös. Zsíros Közös lónak, szőrös a háta. Hát igen, az így szokott lenni, De mi ezt nem bánjuk. nem? Nem, hát. Hát úgy pont takaró. meg borotválkozni kell neki. Hát így van, így van, A lónak is. így van. Tudja? Valaki ott ordibál, nem hallja? Jaj, de hallom. Hát ő is Ki a az? családhoz tartozik. Az ki? Hát a A rokony? kis víziló. De mintha izé lenne, de munkásnadrágban lenne, dolgozik ott arra? dolgozik, Aha. feldolgozik. De a kertet ásna olyan. Azt is meg... Már látom, 4 kézláb megy, már biztos fáradt. Igen, de nézze meg jól, hogy már kezd bevörösödni. Eddig fekete ruha volt rá, de most már vörösödik. Aha, értem. És kettőt látni belőle. Látom. Na látom, egy kecskét sétáltat. Bizony, A kecske bizony, nagyon jó. szép kecske. Tudja, mennyi tejet ad? Sokat? Naponta. Sokat? 5 litert ad naponta. Az a kis kecske. Jó. És nézzem meg, minőségi. Minőségi kecske? Igen, Jó. igen. Milyen Ja. fajta? Milyen nemzetiségű? Ilyen vertelik kecske. Jó. Jó. Ismeri? Nem. Szeki meg ismeri? Nem akarom, annyira nem akarom. De szép. És a Szép. kis Nagyon. nyúlt ismeri? Szép. Kis nyúlt. Nagyon. Nagyon szép. Hát most nem tudom a kis víziló testvérünket. De szégyellős. Őt is a cigánysorról hozta? Igen. A melyikről? A kazairól? A sajókazai. Az a Értem. sajókaza. Értem. Jaj, de régen hallottam már ezt a hangot, meg ezt a nevet, hogy sajókaza. Hallja, hogy csenk? Sajókaza. Cseng. Nagyon. Mindonnan jöttek akkor. Mind. Értem. Sajókaza. Sajó. Mi van még arra, testvérem? Ivánka. Az. Meg ezek. Még ott is laknak rokonyok. De úgy látom, hogy
kicsit húzódik az indiánokhoz is. Rokonok esetleg az indiánokkal? Igen. De ez a toll mindig, ez a baj, leesik. Mióta gyorsan futol és megy a hajad? Rögtön. Már fel volt ma nagyon sokszor már ragasztva. Mivel ragasztottad? Hát pillanatragasztóval, hogy hívják másképp? Palmatex? Ekopi! Azt hittem, hogy Palmatex. Az is, de azt meg színi szokták. Igen? Bizony, leszedik róla. Mischief. Értem. Ilyen szép zöld füvet. Tüvet.